Sziasztok srácok! A mai videóban megint ígértem, hogy lesz egy ASMR-os videó, és most éppen azt csináljuk a barátommal. Megint itt van a barátom, nem tudom hova ment. És bocsánat az előző videóért, hogy nem lehet kommentálni, de láttam, hogy valaki már lájkolta, és köszönöm, hogy ennyien vagytok velem. És most látjátok, most építjük az obikat, és akkor majd a barátomét a videó végén ki kell vinni, és ennyi, meg iratkozzatok fel, nagyon-nagyon sokan, nagyon sokan iratkozzatok fel, mert most csináljuk, és itt a barátom, tehát most megyünk a BC-hez, hogy kivigyük, mert csinált egyet, és akkor megnézzük. Itt van a barátomé, be is lájkoljuk. Ja, nem lehet, nem tudom miért, mindegy. Igen, itt elindult, nagyon jól meg tudja csinálni az ilyeneket, mert ő ilyen. Igen, ő így meg tudja csinálni őket, és akkor itt ki kell vinni. Így nagyon jó észre. Jaj, leesek, bro, rage-elni fogok. Na mindegy, folytassuk. Hát és ennyit szerettem volna mutatni. Azt nem tudom, hogy találtak ki, de mindegy. És ennyi. De, bro, és iratkozzatok fel nagyon-nagyon sokan, légy szíves, és aki feliratkozik, azt visszakövetem. Hát és ennyit szerettem volna mondani, és köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, remélem nagyon sok like lesz a videón, és remélem, hogy ti is jól vagytok, legyetek jól, és teljen nektek még ez az utolsó napok nagyon jól, és ennyit szerettem volna mondani nektek. Sziasztok!